Mindent meg kell. Tehát azért kell lenni, hogy nem fog olvasni. De én is azért gondolom, hogy itt a szolgáltatás, tudnék most, hogyha végigmondod, már munkavonnak a mondat. Már megy rá, igen, ott állt meg nálam. Tudod vissza ide hozzám. Igen, messzire. Menjünk utána? Gyerekek! És miután mentek egész órától, 3 éves korábban, ezeket a lépéseket a gyerek átveszik. Hát meg sem mennek volna. Úgy van, figyelj! Figyelj! Azt néztem, Laci, hogy ugyanúgy tette a lábát, ahogy te. Ja. Na gyerünk, játszunk, hogy ide-vissza. Ide kérem szépen. Úgy is kezdjük el, na. Én azt gondolom, hogy... Figyelj! És te valami szedben jó volt? Zorán, gyere, versenyezünk, hozd az autódat. Hozd az autót, de itt is versenyezünk, gyere. Na, ide kezd, de is versenyezünk. Arra versenyezünk? Jó. Ó, de messziálnánk, hozd visszagyorsan. Folytatódik a verseny. Úgy, vigyezz az orán. Köszönöm. Az is az enyém. Köszönöm. Na, akkor figyelj. Itt verseny lesz. Tessék, úgy. Igen. Csinálják neked kis kávét? Nem kérek most, meg később egy kicsit, jó? Nem megkérek. Lemaradtál a versenyben. Utána, futás. Ja, azt. Jaj, nyomás, lapos kúszás. Köszönöm. Köszönöm. Ott jobb játszani, mint itt a földön? Figyelj, Zolán, figyelj. Figyelj.